Nem kerülhetem meg a Jorga tábla ügyét, pedig már nyilatkozott ön erről néhányszor. Van ebben az ügyben valamilyen fejlemény? Most lenne a pillanat, akár csak annak idején a gödörtömés kápcsán, hogy ezt a fájó pontot orvosolják az illetékesek? Szerintem ez nem egy politikai döntés, és egy jogtalanul elhelyezett táblának az eltávolítását én nem tartom jogsértőnek. Úgyhogy várom én is a műszaki osztály munkatársait, hogy hajtsák végre az utasításomat, amit akár írásba is megtettem irányukba, és remélem, hogy néhány napon belül ezt is orvosolják. Nem járt le az a határidő? Mert úgy emlékszem, hogy... Már lejárt. És mi a következő lépés? Azóta fegyelmi eljárás is indult ebben az ügyben, mert tudtam, a beosztottaknak is van egy határidejük, hogy az alpolgármesteri utasításokat is végrehajtsák, és élni fogok a jogommal, és élek a jogommal. Ugye most lenne a lehetőség, ha nem most, akkor mikor? Nem. Ez, azt hiszem, hogy a legfontosabb az az, hogy rend legyen, kiszámíthatóság, és ez legyen érvényes mindenkire. Ezek a napok is azt mutatják, hogy amiatt hívogatnak nagyon sok embert a különböző intézmények, mert valamilyen törvényt nem tartottak be. Azt hiszem, hogy ennek most már pontot kell tennünk Kolozsára. Legyen rend, aki betartja a játékszabályokat, az aludjon nyugodtan. Van egy alpolgármesteri rendelkezést, aminek érvényt kell szerezni, ilyen egyszerű a dolog. És valószínű, hogy karácsonyig ennek érvényt szereznek? Lát-e ön erre reális esélyt? Látok. Vagy évvégéig? Rövidesen meg lesz ez is.